Érez a villanyáram iránt. Tiszta pókháló az egész, basztikolé. Mit fog mondani a leolvasó, ha jön 6 hónap múlva? Letakarítom. És prógatja, és így... Basszus, ez le van kapcsolva. Ezért nem megy a boiler. Aha! És orvosolja a problémát. Piff! Eközben a főhős szügyig a boilerben, visszakapja a hálózati feszültséget. Hát esküszöm, mint Quasimodo fénykorába. Fejjel harangoztam a boilerbe. Hát ez nem vicces. A fiú, ahogy a keze eszköz